letöltöd a blogról. Na, nyomj egy forgatást. Bobby forog. Király. Most balra kanyarodott. Aha, tudjuk melyik az eleje? Igen, amerre most megy. Aha, Fönn a szőnyegen. kicsit. Nagyon jó. Nagyon állat. Elütjük Petit. Mekkora távolságot kell neki megtenni? 5x8 méteres a pálya, azon belül kell mozognia. Akkor jó van, ennyit elfog. Nem vészes. Kicsit balra hord. Mert annak oka van. Gondoltam. Ez a legjobb, mikor megfordul. Ez nagyon király. Ez gyakorlatilag úgy néz ki, amikor megfordul, Az első mint hogyha lépések. megfordulna. Közben csak fordítottuk rá a motorokra a polaritást. Szerintem most már mondhatom azt, hogy gyerekek építettünk egy robotot? Hát szerintem igen.